Üdvözlöm a kedves televíziónézőket, Kolner Zoltán vagyok, a Tenkes Televízió műsorvezetője. Mindenek előtt arra kérném önöket, tartsanak velünk egy kisebb fajta közvéleménykutatás izgalmas útjára, ahol kiderül, hogy Siklósváros képviselői, vagy netán a Dallas szereplői ismertebbek az utcaemberének szemében. Kisebb közvéleménykutatást tartunk. A Dallas elnevezésű népszerű televíziós sorozatból fel tudnál-e sorolni pár szereplőt? Már a magyar nevét, vagy az eredeti? A szereplői nevét, tehát az elnevezés. Ez Jockey, Bobby, ki van még a Lissy, vagy Lucy, vagy mit tudom én, hogy hívják. Akkor Samantha. Mit tudom én, nem tudom, nem nagyon nézem. Elég járatos vagy azért a Dallasban. Most lenne egy fordulatos kérdésem. A siklósi testületből hány tagot tudnál elsorolni? Ó, azt mondja, kérlek szépen. Ó, van a Jani, várjál, milyen Jani? A Dobrovics Dezső egyszer, a Varga Zoli, No, gyorsan nem ugrik ám be, a biztosítónál mondjad már, segíts egy kicsit. Na, Mareni csöcsi, na végre sikerült. A Jani, milyen Jani, várjál csak. Na nézd, majd megharagszik, hogy nem tudom, hogy hívják. Siklósváros polgármestere. Na jó van, miket nem kérdezem már. Te azt komolyan kérdezed? Miért? Nem tudom? Nem, miért? Hogy ne tudnám már? Nem tudom. Nem tudom a nevét. Üdvözöllek, szeretném megkérdezni, hogy péntek esténként szoktad-e nézni a televíziót? Péntek esténként? Hát elvileg, ha otthon vagyok, igen. Hát elvileg tehát nézed, ezek szerint a Dallas című népszerű televíziós sorozatot is. Nézem ezt a sorozatot, mert a Jockeytól sokat lehet tanulni. Mondanál nekem egy-két szereplőt? Felsorolnál közülük egy párat? Hát én kezdeném a női szereplőkkel, mert a Samantha, a Pamela, valamelyik már nem szerepel szerintem, mert meghal, meg újra születik, meg ilyen dolgok. Nekem a legszimpatikusabb a Jockey, annak ellenére, hogy egy undorító alak, de a jelen életben Magyarországon is lehet hasznosítani az ő mentalitását, sajnos ezt látom is. Szeretném, hogyha most felsorolnál pár testületi tagot Siklós városában. Nagy Pál, Kozma, Sándor, 19 dühös ember van, most mindegyikre nem emlékszem. Esetleg tudnád Siklósváros polgármesterének a nevét? Hát dr. Máté János. A Dallas szereplőiből egy párat fel tudnál nekünk sorolni? Clinton, Jockey, Samantha, Pamela, hirtelen, Bobby. Most jönnének a kényesebb dolgok. Siklósváros képviselő testületébe egy pár tagot föl tudna nekünk sorolni. Dr. Fülöp Erzsébet, Mikola János, nem biztos. Húha. Nem tudok többet hirtelen. Siklósváros polgármestere. Dr. Máté János. Jegyzője? Létai úr. Nem, a Priol úr? Priol, a másik nevét nem tudom, elnézést. Látom, nagyon fel vagy vért a könyvekkel, így ismeretekkel is. A Dallasból föl tudnál nekünk sorolni egy-két szereplőt? Nem foglalkozom a Dallasszal. Szóval nem nézed a népszerű televíziós sorozatot, nem. Esetleg a szomszédokból? Várjál, az Almát, meg az Entét. Siklósváros képviselőtestületéből tudna nekem tagot mondani? A dr. Marenics, Máté János, mint polgármester, Nagy Pál, Varga Zoltán. Szokta nézni péntek esténként a Dallas című tévéfilmsorozatot? Tudna nekem mondani egy-két szereplőt a tévéműsorban? Kérem szépen, hogy mondjam így, futólag nézem általában a tévét, de mikor rájön időm van, magam intézek mindent otthon is, nem igen
élek rá vele. De gondolom ilyenek ismerősek, hogy Jockey Ewing, Samantha, Igen, Clayton. Igen. Hát a Jockey-t, ezt már emlékszem erre a névre. Akkor most jönne a keresztkérdésem. A siklósi képviselőtestületből tudna nekünk mondani egy-két nevet? Én nekem ez a véleményem egyszerűen, hogy mondjam, akár az itteni képviselők, akár a kormányban lévő képviselők nem képviselik a nép ügyét. Sehol, az országban sehol. Egyértelmű. Tetszik tudni esetleg, hogy ki Siklósváros polgármestere? Szarka. Még tetszik látni, még ezzel se foglalkozom, mert annyira nem érdekel, annyira egyszerűen nem érdekelnek a politikusok, mert, hogy mondjam, enyhe kifejezés, hazugok, becsapják a népet. Egyszerűen nem érdekelnek, és majd tessenek megfigyelni, hogy mibé fog ez alakulni, ez. Mibé fog alakulni. A népnek, hogy is mondjam, van egy bizonyos tűrőképessége, és hogy is mondjam, hogy csend van. Talán a vihar előtti csend. Szia, elnézést, egy munka közben zavarlak. Szoktad nézni péntekenként a Dallas című televíziós sorozatot? Néha. Tudsz nekem mondani egy-két szereplőt? Persze. Melyiket? A Cliff Branson, a Jockey Ewing, Bobby Ewing, Pamela. Melyiket akarjátok még? Siklósi képviselő testületi tagokat tudnád ugyanígy ebbe a sorrendbe sorolni? Igen, azokat nem szoktam nézni így. Nem péntekenként vannak. Egy pár nevet ennek ellene fel tudná nekünk sorolni? A polgármestert inkább. És ő? Máté János. És egyáltalán testületi tagokat nem is tudná nekünk mondani? Nem szoktam nézni ezt a műsort. A Dallasból tudná nekem sorolni egy-két szereplőt? Hogyne. A Jockey Ewing, Bobby Ewing, Pamela, Ray, szoktam nézni. A siklósi képviselőket ugyanebben a sorrendben el tudnád nekem mondani? Siklósi képviselőket? Hát nem nagyon. Tudod-e, hogy ki Siklósváros polgármestere? Hát, igen, persze, Máté János. Jegyzője? Azt nem tudom. És tagok nem is jutnak eszedbe egyáltalán? Hát nem nagyon, nem. Az iránt érdeklődnék, hogy a népszerű Dallas című televíziós filmsorozatból tudnál nekem mondani egy-két szereplőt? Hát jó, hát sokat, csak nem mit minden. Hát a Jockey, a Bobby, mi a neve a sógornak, a Krixbán, vagy micsoda, akkor hát a Szalonta, ezek mind. Hát így nem jut most mind eszembe. Ezek után megkérdezném, hogy a siklósi képviselőtestületből tudnál nekem mondani egy-két nevet? Tudnák mondani. Csak most melyikeket, a rosszat vagy a jót? Tessék csak Hát például a Nagypál az első osztály a képviselőtestületekben. Nem ismerem. Azt sem tudom micsoda, de az egy biztos belevaló. Van ugye a Vágvölgyi, a Zerzés Jani, akkor a Maranics, meg. Hát így nem jut mind eszembe. Ki Siklósváros polgármestere? A Máté János. Jegyzője? Jegyzője a Priol. Priol János az, vagy nem tudom most pontosan, de Priol. Ne haragudj, hogy így séta közben fenntartunk. A Dallasból tudnál nekünk mondani egy-két szereplőt? Jockey, a Bobby, Pamela. Tudom, ki van még. Most szintén egy népszerűségi listát kérnék. Siklósváros képviselőtestületéből tudnál nekünk mondani tagokat? Hát a Fülöp Erzsébet. Ki van még? Maranics. Nem tudom még, ki van. Ki Siklósváros polgármestere? A Máté János. Jegyzőjét tudod esetleg? Azt nem tudom. Szia, a Dallas című filmből tudnál nekünk mondani egy-két szereplőt? Hát a Jockey, a Samantha, a segíts Pali, a Pamela, az már nem szerepel. Bobby. Város képviselőtestületéből egy-két tagot? Húha, hát a polgármester Máté János, arcról tudom, Pávics János, aki volt kollégünk igazgató, nem tudom a nevüket, arcok eszembe jutnak, de a nevek nem. Köszönöm.
Elnézést, hogy egy munka közben zavarjuk. A Dallas című tévéfilmsorozatot tudna nekünk egy-két szereplő nevét mondani? Hát ki a Pamela, Samantha, Bobby, Joki, hát sokan vannak. Most rákérdeznék, hogy Siklósváros képviselőtestületének tagságából tudna nekünk mondani egy-két nevet? Hát, pedig ismerem a minnyát. Nem tudnám most hirtelen. Nem tudom. Ki Siklósváros polgármestere? Na, Máté János. Önök esetleg tudnának segíteni a testületi tagok felsorolásában? Pécsiek vagyunk, úgyhogy nem... Hát én Mária Gyüdi vagyok, de Igen. Hát úgy ismerem a dr. Mátét. Igen. Tagokból egy-kettő? Hát úgy közelebb többit én nem tudom. Őt is csak úgy ismerem, hogy segített nekem, mivel nagy beteg a férje. De különben úgy a többit nem ismerem. Kisebb közvéleménykutatást tartunk, hogy a Dallas című televíziós filmsorozatból tudnának-e nekünk felsorolni egy-két nevet? Hát az az igazság, hogy én nem szeretem, meg nem is nézem. Szomszédokat? Az nagyon ritkán. Esetleg a szomszédokból egy-két szereplőt? Annyira nem érdekel. Siklósváros képviselőtestületének tagjai közül tudna nekem mondani egy-két nevet? Hát egész biztos. Egy pillanat. Mikola János, aztán Pozsonyi Pisti. Hirtelen nem jut eszembe más, de úgy ismerek mindenkit. Ki Siklósváros polgármestere, illetve jegyzője? Máté János, a jegyző pedig a Priol. A zavarás egyetlen egy kérdésem lenne, tudná-e, hogy a Dallasba kik szerepelnek péntekenként? Igen, időközönként megnézem. Egy-két nevet hallhatnánk? Joki, Pamela, Bobby. És akkor egy plusz kérdésem lenne, a siklósi képviselőtestületből tudná nekem egy pár nevet kiragadni? Hogyne. Varga Zoli, Marenics, dr. Marenics, a Nagy Pál, Vágvölgy István, Kozma Sándor. Hú, nem jutnak eszembe hirtelen a nevek. Minden bizonnyal tetszik tudni, ki Siklósváros polgármestere, illetve jegyzője. Igen, dr. Máté János és dr. Priol János. Elnézést a zavarásért, a Dallas című népszerű televíziós sorozatból tudná nekem mondani egy-két nevet? A Dallasból Joki, Bobby, Pamela, Ellie. Most jön a meglepetés kérdésem, siklósi képviselőket tudnál nekem sorolni? Képviselőket? Ki Siklósváros polgármestere? Dr. Máté János. Jó napot kívánok, elnézést a zavarásért, a Dallas című népszerű filmsorozatból tudna nekem egy-két szereplőt mondani? Hát inkább nem nyilatkozom. Szomszédokból? Abból se. Siklósváros képviselő tagságából egy-két neve. Siklósváros képviselővel? Hát például Hulman Béla. Akkor hát nem, erre sem nyilatkozom. Ki Siklósváros polgármestere? Máté János. Jegyzője? Prior. Most meg vagyok úgy lepődve, úgyhogy ne is mi a nevé, jó? Oké. Percet tartanálok csak föl. A Dallasból tudna nekünk mondani egy-két szereplőt? Dallasból? Joki Ewing, Bobby Ewing, Samantha. Most jön a találós kérdésem, siklósi testületi tagokat tudnál-e nekünk felsorolni? Kozma Sándor, Nagy Pál, Vágvölgyi. Hogy mondjam? Nem jut eszembe most hirtelen, mindegyiket ismerem pedig. Ki Siklósváros polgármestere, illetve jegyzője? János, Dr. Priol. Az lenne a kérdésem, hogy a pénteken a Dallas című filmet szoktátok-e nézni, tudtok-e egy-két szereplőt mondani? A filmbeli szereplő vagy a rendes neve? Joki,
Cliff, Buzz, Ray, Pamela. A siklósi képviselőtestületi tagot tudnál nekem mondani? Húha, hát nem. Siklósváros polgármesterét ismered név szerint? Persze, Máté. Ki Siklósvárosi edzője? Nem tudom. Arra szeretném kérni, hogy a nagyon népszerű Dallas című televíziós sorozatból mondjon már nekünk egy-két szereplőt. Hát a Jockey, meg a Samantha. Nem nagyon nézem, úgyhogy a mostaniakat nem nagyon tudom, az új szereplőket. Ugyanígy tudna nekünk mondani Siklósi városi képviselőtestületi tagokat is? Persze, tudok. Mikola János, Marenics János, aztán Varga Zoltán, ki még? Erdős János, aztán a Kozma Sándor. Hát nem tudok most még gyorsan mindenkit föl tudnék sorolni, hát ismerem őket. Ki Siklósváros polgármester, illetve jegyzője? Hát a polgármester a Priol János, a Priol János a jegyző, és a polgármester meg a Máté János, dr. Máté János. Jó napot kívánok! A Dallas című népszerű tévésorozatból tudna nekem mondani egy-két nevet? Hát a Jockey, Samantha, hasonló ilyenek. A siklósi képviselők közül tudná nekem felsorolni egy pár képviselőt? Hát Marenics János például. Személyesen többet nem. Ki Siklósváros polgármester, illetve jegyzője? Máté János a polgármester. Jegyzőt azt nem tudom. Te sikeres vállalkozót is sikerült elkapnunk a nap végén. Béla, a Dallasból tudna nekem felsorolni egy-két szereplőt? Hát az Aprilt, a Csinos és a Samanthát. Fiúk közül? Hát a Jockeyt és a Bobit. Látom, elég járatos vagy televíziós ügyekben. A város ügyeiben mennyire vagy járatos? Tudnál nekem ugyanígy hölgy és férfi tagokat mondani a testületből? Hát a hölgytagok azok az Újjarónai, Mária ugye, és az Erzsi, a Fülöp Erzsi. Hát a férfiak azokat pedig a Marenics öcsi, na hirtelen, Bernát Laci, Májer György, itt jön mellettünk, és a többiek. Hát úr hirtelen nem jut eszembe, várja neveket, hát Király Józsitól kezdve, Varga Zoli, Szabó Gabi, és így tovább. Ha így a tagokat ennyire ismered, biztos vagyok benne, hogy a polgármester urat és a jegyző urat is ismered. Valószínűleg tartom a Máté János és a Priol Jánost, így van. Köszönöm szépen. Kösz.